Círmos cica haj, hová lett a vaj? Hogy látom a bajuszodom, most lesz neked jaj. Szia! Szervusz cicuskám, marci cica, jó reggelt! Én elmeg a lábomat, megsimogatlak. Cicukám, kelj fel, itt a jó tejfel, halihó, cicamanó. Nem akar nekem válaszolni. Kerekítő manó, hát a cicák nem tudnak válaszolni, ők csak macska nyelven énekelnek. Macska nyelven? Igen, macska nyelven. Tudod az, hogy hangzik? Na gyere, ülj csak ide, hallgass meg, nézd meg a Marci, hogy válaszol. Máj, máj, miau, miau. Te is próbálj neked, kerkítő manó. Máj, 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 máj. Miau, miau, miau. Szia! Jaj, meghallotta a beszédemet. Nagyon ügyes kis cica, ez a Marci cica. Énekelj neki, Uti. Na jó, énekeljünk együtt. Marci cica, haj, hova lett a vaj? Ott látom a bajuszodom, most lesz neked jaj. Tényleg szereti a vajat? Az igazi vajjal még nem próbálkoztam. De képzeld el, észrevettem, hogy a kókuszfaját nagyon szereti a Marci cica. És a bajuszán marad a kókuszfaj. Bizony a bajuszán marad. Nagyon huncut egy cica. Énekeljünk neki, mert sokat alszik, hogy elaludt az álmos cica. Játszhatunk, játszhatunk, de ha föl kell, futhatunk. A macskának négy a lába, ötödik a forkincája. Na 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 na. Nyáj! Nagyon jó volt, hogy itt voltál, Marci cica, máskor is gyere el. Hozok neked egy kis tejecskét. Amíg a Manó hozzá mi énekelhetünk a Marcinak. Cirmos cica, haj, hová lett a baj? Ott látom a bajuszodom, most lesz neked jaj. Cirmos cica, haj, hová lett a baj? Ott látom a bajuszodom, most lesz neked jaj. Már nagyon csukja be a szemét. Megpróbálom megmutatni nektek is, hogy hogy behunja a szemét a Marci cica. Elaludt az álmos cica, játszhatunk, játszhatunk, de ha föl kell, futhatunk. Elaludt az álmos cica, játszhatunk, játszhatunk, de ha föl kell, futhatunk. Nemrég éppen fogócskázott a Marci, és van egy Mira cicám is. Fogócskáztak, akkora nagy körbefutást rendeztek a lakásban, hogy egyszer a Mira kapta el a Marcit, aztán meg a Marci kapta el a Mirát. Így fogócskáztak, bújócskáztak, Mira elbújt az ajtó mögött, Marci meg ahogy lépegetett, a Mira hopsz, megérintette. Akkor meg a Mira futott el és elbújt, és a Marci kergette. Azt kívánom nektek, hogy ilyen szép időben ti is kijussatok, és jó sokat fogócskázzatok, meg futkossatok. Csőskálom,
hogy a cicuskák megfagynak. Van, amit a macska nagyon nem szeret, az eső, akkor bizony behúzódnak.